Challenge decision at D. Here the action was a counter-attack by blue to danger, from barter to danger. Red wrestler come to danger, 2 points for blue. Then also blue wrestler, red wrestler come by reverse. In time, totally control, 1 point for red for reverse. Final decision, 2 for blue, 1 point red is confirmed and the challenge is lost. Пары на Чексис. Пары на Чексис. Díszszőnyeg érkezik 68 kilóval, negyedöntőben. Pirosban Karolina, Magyarország. Ellenfele kékben Szabados Noémi, Magyarország. On the red D, the next pair is a quarterfinal 68 kilogram in red. Karolina Hungary in blue. Noémi Szabados, Hungary. A négy közéjutás tehát a tét a díszszőnyegen, a magyar csatával, Szabados Noémi, a Ferencváros birkózója, főrendható tehát kékben, pirosban a Vasas, idejében 72 kilós magyar bajnok a Pont Karolina. Challenge decision at B. Here attack was by blue and red wrestler touch out first with total upper body is outside. So first red was out first, so 1 point for blue is confirmed and the challenge is lost. Ugye ismeretes, hogy mérkőzés nélkül jutott tovább és jutott a legjobb 8 közévét, de nem állt ki kétszer az ellenfele Szabados Noéminek, tehát két különböző hölgy is sérülés miatt végül nem lépett szőnyegre. Karolina pedig egy utolsó pillanatos győzelemmel Rohan ellenfelével szembe jutott tovább a legjobb 8 közé. Szőnyegen 9-0-ás pontozással győz az amerikaiak házi csatájában, pirosban nem ígérett. SK Ukrajna. On the red C, the next pair is 68 kilogram in red. Meszkinbás, Türkiye and Manolas Kobeska, Ukraine. B-szőnyegen 6-2-es pontozással győz Anagonides González. Kanadából ezzel bejutott a legjobb 4 közé. On the red B, the winner is Anagonides González, Canada. Férfiakkal folytatjuk a B-szőnyegen, negyedöntő következik. Érkezik pirosban Slavik Gászlányan, Örményország ellenfele Átján Kávakaró, Üzbegisztán. On the red B, the 68 kilogram, Slavik Gászlán, Armenia and Átján Kávakaró, Uzbekistan.
it finish